Hello, Rosszó vagyok. Üdvözlöm az Ondulin műszaki osztályán. Videó bemutatónk célja, hogy lépésről lépésre ismertessük az Ondulin hullámlemezek felrakását. Ezen a faházon mutatjuk be, hogyan szereljük fel az Ondulint a tetőre. Amennyiben bonyolultabb tetőrészlet kidolgozására van szükség, például vápa, oromszegély vagy falcsatlakozás, ajánljuk figyelmébe részletesebb Műhelytitkok című videónkat. Felrakási útmutatónkat pedig letöltheti weboldalunkról. Az első feladat az építmény ellenőrzése. Itt egy faház, jó állapotban van. Mindenek előtt bizonyosodjunk meg róla, hogy a felületen nincs semmilyen rongálódás. Érdemes kis időt fordítani a renoválásra, mielőtt dolgozni kezdünk a tetőn. Nagyon lényeges, hogy miből készült a tetőszerkezet. Ez esetben 12 mm-es deszkatetőnk van, fagerendákra szerelve. De az öné lehet, hogy furnérból vagy ilyen OSB lapból készült. A lényeg, hogy a lap vastagsága bírja a 15-20 mm-enkénti rögzítést. Ellenkező esetben támasztó léceket kell helyezni a tetőre. A munka elvégzéséhez a következők szükségesek: kalapács, lemezvágó, kés, mérőszalag, egy durva fogazású kézifűrész és a tökéletes vágás érdekében egy kevés olaj. Természetesen javasoljuk a körfűrész használatát a vágáshoz, de erre még kitérünk később a videón. Mindig ügyeljünk arra, hogy legyen védőkesztyű, védőszemüveg, és persze biztonsági sisak is. És végül, ne feledjük, a tetőn dolgozni veszélyes. Dolgozzunk mindig biztonságos talajon vagy létrán. A következő lépés a tető lemérése. Ne feledjük az építés aranyszabályát. Mérj inkább kétszer, hogy csak egyszer végezd a munkát. Megkérem Richardot, az ácsunkat, mutassa meg, hogy történik ez. Először is Richard leméri a tetőhajlást. Majd kiválasztja az ennek megfelelő felrakási módszert. Ezután Richard leméri a tető hosszát és szélességét. A szélességet az oromszegély, a hosszúságot pedig az eresz mentén mérjük. A mért adatok alapján kiszámoljuk az anyagszükségletet. Az első lépés a tetőhajlás meghatározása. Majd kiválasztjuk a 3 felrakási lehetőség közül a megfelelőt. 15 fokos vagy annál meredekebb hajlásszög esetén a táblákat egymástól maximum 61 cm távolságra elhelyezett keresztlécekre rögzítjük. Mindig a felrakási útmutatóban szereplő utasítások betartásával dolgozzunk. A táblák hosszában 17 cm-re fedjék egymást, az oldalsó átlapolás pedig egy hullám. 10 és 15 fokos hajlásszög között a táblákat egymástól maximum 45 cm távolságra elhelyezett keresztlécekre erősítjük. Mindig a felrakási útmutatóban szereplő utasítások betartásával dolgozzunk. A táblák hosszában 20 cm-re fedjék egymást, az oldalsó átlapolás pedig egy hullám. 5 és 10 fokos hajlásszög között a táblákat teljes aládeszkázásra rögzítjük. Mindig a felrakási útmutatóban szereplő utasítások betartásával dolgozzunk. A táblák hosszában 30 cm-re fedjék egymást, az oldalsó átlapolás pedig 2 hullám. A hosszú távon tartós tetőfedés biztosítása érdekében fontos, hogy a tetőhajlás szögének megfelelő felrakást válasszuk. Jól van, ennyit az elméletről, lássuk a gyakorlatot. Tudjuk, hogy deszkatetőnk hajlásszöge 25 fokos, és mivel a vastagság csak 12 mm, keresztléceket kell felhelyeznünk egymástól 61 cm távolságban. Jelöljük ki a csavarok helyét, és rögzítsük a keresztléceket a tetődeszkázathoz. Vékony tetők esetében, hogy a rögzítő elemek ne hatoljanak át a deszkázaton, előbb a széleken rögzítsük a támasztó léceket kívülről, majd az építmény belsejében jelöljük ki a csavarok helyét, és rögzítsük azokat. Ezután a gerinchez szereljük fel a keresztlécet. Hogy hová kerüljön, az a tetőhajlás szögétől függ.
A gerincelemmel jelöljük ki a pontos helyét. Nem túl drága, de növeli az épület használhatóságát, ha szigetelő lapokat helyezünk a keresztlécek közé. A szigetelő lapok alá ondutisztető fólia kerül. Figyelem! Az érthetőség kedvéért a videóban nem használunk tetőfóliát. Igény szerint levágjuk a táblákat és kiválasztjuk a megfelelő ondulin felrakási módszert. A táblák vágására és a bonyolultabb tetőrészletek kidolgozására vonatkozó felrakási útmutatót megtalálják a Műhelytitkok című videón. A tábla túlnyúlása az eresznél 5 cm. Miután meggyőződtünk róla, hogy a tábla pontosan illeszkedik az ereszhez és az oromhoz, a helyére szögeljük. Ehhez most ondulin zárófejes szegeket használunk. Oldalt a vízelvezetés érdekében a tábla túlnyúlása 5 mm. Rögzítsük a táblákat az eresznél és az átlapolásoknál minden hullámhegyen. Majd a függőleges átlapolásoknál és a keresztléceken minden második hullámhegyen. Az oromszegély képzéséhez javasoljuk az ondulin előre gyártott oromszegélyek használatát. A gerinc rögzítéséhez először kijelöljük a gerincelem vonalát. Majd elhelyezzük a gerincelemeket, és a tetőre erősítjük azokat. A gerinc átlapolását a gerincelemeken található átlapoló csíkok beigazításával végezzük. Esztétikusabb lesz a gerinc, ha az alul található gerincelem sarkát levágjuk. A gerincelemeket minden második hullámon rögzítjük. A befejezéshez faékkel zárjuk a gerincvonalat. Reméljük, kisfilmünkkel sikerült megmutatnunk, milyen gyorsan, egyszerűen és megbízhatóan készíthet tartós tetőfedést. Ha további kérdése van, keresse értékesítési munkatársainkat, akik örömmel állnak rendelkezésére.